Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és én nagyon szeretek utazni, de ki nem, ugye? Én nagyon szeretek Magyarországon utazni. Szerintem rengeteg szép hely van az országban, elég sokat utazom, főleg nyáron. És nyáron azért vagyok keveset otthon, mert Kecskeméten élek, ez körülbelül Magyarország közepén van, és ott nincsenek hegyek, nincs folyó, és nyáron nagyon-nagyon meleg van, és ezért próbálok nyáron olyan helyekre menni, ahol egy kicsit hűvösebb van, vagyis nincs nagyon meleg. Most sem otthon vagyok, de most nem Magyarországon vagyok, hanem Csehországban, Dél-Csehországban, a Moldva folyó mellett, ott a folyó. Itt elég magas hegyek vannak, és ezért más a klíma, mint Kecskeméten. Éjszaka elég hűvös van mindig, és napközben sincs túl meleg. Na, de most nem Csehországról fogok beszélni, hanem a kedvenc magyarországi helyeimről, arról, hogy nyáron hova szoktam utazni. Ha szeretnél többet tudni Magyarországról, és szeretnél magyarul hallgatni, vagy nézni valamit érdekes magyar emberekről, vagy magyar sztorikról, vagy szeretnéd ennek a videónak a szövegét elolvasni, vagy csak tetszik ez a videó, és szeretnéd megköszönni, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, legyél magazinolvasó. A patreon.com/Easy Hungarian oldalon találod a magazint. Itt rengeteg témáról tudsz olvasni, és minden szöveghez van audio is, lassú és normál tempóban, tehát meg is tudod hallgatni ezeket a szövegeket. És sok-sok videó is van, és ha szeretnél még gyorsabban fejlődni, és szeretnél magyarul beszélni, és szeretnél struktúrát a tanulásban, akkor az Easy Hungarian Klub tökéletes hely neked. A magazint és a klubot is megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon. És most nézzük, hogy hova szoktam utazni nyáron. Mik a kedvenc magyarországi helyeim? Az első a Rába folyó. Ez egy elég vad folyó, elég gyors. Nyugat-Magyarországon van, közel a szlovén-osztrák-magyar határhoz, és onnan folyik Győrig. Szóval a Rába elég gyors, persze nem egy hegyi folyó, de azért nagyon érdekes. És azért érdekes, mert nincs szabályozva. Ez azt jelenti, hogy oda megy, ahova akar, és nagy kanyarok vannak benne. Például a Duna szabályozott, ez azt jelenti, hogy körülbelül egyenesen megy. De a Rába oda megy, ahova akar. Ez azt is jelenti, hogy gyakran vannak árvizek. Az árvíz azt jelenti, hogy sok eső esik, és akkor nagyon magas lesz a víz. A Rábán nagyon gyorsak ezek az árvizek. Gyakran az történik, hogy egy nap alatt mondjuk 2 métert emelkedik a víz, vagy 3, és utána 2 nap alatt visszamegy. És mivel nem szabályozott, és oda megy, ahova akar, ezért néha egy árvíz után lehet, hogy máshol megy a folyó, mint az árvíz előtt. Nem csak a Rába miatt szeretek ott lenni azon a környéken, hanem az időjárás miatt is, mert közel van Ausztriához, és közel vannak a magas hegyek. Ezért hűvösebb az idő, főleg éjszaka, és azért is szeretek ott lenni, mert az emberek nagyon nyitottak, és nagyon, azt hiszem talán kedvesebbek, mint például Kecskeméten.
Nagyon sok embernek van családja, barátai Ausztriában, vagy Szlovéniában, vagy sok ember naponta megy Ausztriába dolgozni, és este haza, és talán ezért ezek az emberek toleránsabbak, vagy nyitottabbak, és van még egy dolog, nagyon fontos, hogy abban a régióban, azon a környéken mindig pontosak a vonatok, és nem késnek. Én nagyon szeretek vonatozni, úgyhogy ez egy fontos dolog nekem. Na, egy másik hely, amit nagyon szeretek, a Szigetköz. Szerintem már a neve is nagyon érdekes és izgalmas. Szigetköz. Ez egy olyan hely, ahol szigetek között tudsz kenúzni vagy kajakozni. A Szigetköz is Nyugat-Magyarországon van, északnyugaton, és közel van az osztrák-szlovák-magyar határhoz. Úgy is hívják gyakran, hogy az 1000 sziget országa. Az 1000 sziget országa nagyon szép, ugye? Na ez az a régió, ahol a Duna megérkezik Magyarországra. Előtte Ausztriában folyik a Duna, és Ausztriában magas hegyek vannak, és a magas hegyekből megérkezik Magyarországra. Itt nincsenek hegyek, és ezért nagyon lassú lesz a folyó, nagyon lassú lesz a víz, és így szétfolyik, így. Tehát jön a Duna, és így szétfolyik, és nagyon sok szigetet épített még régen, és tényleg rengeteg sziget van, és gyönyörű, szép az egész. Csak hajóval, kenuval vagy kajakkal lehet közlekedni, mert tényleg mindenhol víz van, és szigetek, és sok-sok erdő is van, nagyon szép. Vannak kis hidak is, de autóval általában tilos bemenni, ami szerintem fantasztikus, de lehet biciklizni. Mi itt általában kenuzunk, kenúval megyünk, de én néha biciklizek is, és szerintem ez az egyik legszebb része az országnak. És most építenek egy kerékpárutat, egy bicikli utat is, úgyhogy nem sokára már Szlovákiába is át lehet menni biciklivel. A következő kedvenc helyem a Balaton, és azt gondolom, hogy ezt sokan ismeritek. A Balaton az egy hosszú tó, és a déli része van, és van az északi része, és ezek nagyon különbözőek, nagyon mások. Én jobban szeretem az északi részt, és főleg az északnyugati részt. Van ott egy hegy, nem túl magas hegy, úgy hívják, hogy Badacsony, és mi a Badacsony mellett szoktunk kempingezni minden nyáron néhány napig. Nyáron szerintem túl sok turista van a Balatonnál, de tavasszal és ősszel nagyon jó hely, mert lehet biciklizni, van bicikliút végig a Balaton körül, tehát körbe lehet biciklizni a Balatont, és lehet kirándulni is a hegyekben. A Balaton északi részén van a Káli medence. A medence azt jelenti, hogy van egy kicsit laposabb rész, ami lapos, és körben vannak hegyek. Ez a medence, és ez a Káli medence. Ez nem pontosan a Balaton mellett van, de nagyon közel van, körülbelül 10 kilométer, és gyönyörű kicsi falvak vannak itt, és ha a hegyekben kirándulsz, akkor fantasztikus panoráma van a Balatonra. Elég sok kulturális program is van, fesztiválok, van sok galéria, nagyon jó éttermek is vannak. Ha a Balatonhoz utaztok, akkor szerintem érdemes megnézni a Káli medencét is. Természetesen nem csak Nyugat-Magyarországon vannak fantasztikus helyek, hanem az ország bármelyik részében. Az egyik kedvenc helyem Kelet-Magyarországon a Tisza-tó. Tisza-tó. Hát a Tisza az egy folyó, ez Magyarország második legnagyobb folyója a Duna után. De ez nem folyó, ez a Tisza-tó. Mert a Tiszán van egy tó,
Ez nem természetes, hanem mesterséges, tehát az ember csinálta, de ma ezt már nem lehet látni, mert úgy néz ki, mint egy természetes tó. Rengeteg állat van, és nagyon sok madár van. Ha kenuval mentek, vagy kajakkal a vízen, mindig sokféle madarat lehet látni, és nagyon sokan kenuznak, mi is általában kenuval megyünk, de szerintem mostanában még többen bicikliznek, mert a Tisza-tó mellett is van végig-végig bicikliút, és ezért körbe lehet biciklizni biztonságosan, és sok büfé van, meg lehet állni, inni egy sört, vagy egy limonádét, vagy enni egy lángost, úgyhogy ez is egy nagyon jó program, a barátokkal, vagy a családdal is. És a Tisza-tó vize mindig egy kicsit melegebb, mint a Balaton vize, mert a Tisza-tó nagyon sekély, nem nagyon mély a vize, és ezért nagyon gyorsan felmelegszik. Ezek az én nyári kedvenceim, még egyszer a Rába, a Szigetköz, a Balaton és a Káli-medence, és a Tisza-tó. A városokról azért nem beszéltem most, mert nyáron nem szeretek városokban lenni, mert meleg van, de ha magyar városokról szeretnél hallani, akkor nézd meg a videós magazint, a romantikus magyar városokról, a linket megtalálod a leírásban. És házi feladat jön. A házi feladat, írjatok kommentet itt a videó alatt, hogy melyik a ti kedvenc helyetek Magyarországon. Ez lehet egy város, vagy egy hely, bármi. Vagy, ha nem voltál még Magyarországon, akkor hova szeretnél elmenni? Melyik városba, vagy melyik helyre? Írjatok kommentet, és jó tanulást kívánok! Sziasztok!